Csíptelendi falván 28. alkalommal tartották meg az aratónapokat, melyet mindig együtt szervez a Helyi Tamási Áron Székely Magyar Művelődési Egyesület és a Szlovák Gyetván Művelődési Egyesület. Az idei rendezvényre Székelyföldről, Gyergyó alfalukból is érkeztek vendégek. A majd 3 évtizedes múltra visszatekintő kétnapos eseményt minden évben július utolsó hétvégén rendezik meg. A rendezvény gyermekfoglalkozással kezdődött a Reformáció parkjában. Törekedünk azon, hogy minden évben más téma legyen. A tavaly olyan magnétok voltak, akkor az idén úgy gondoltuk, hogy a rámák legyenek, hogy csak is maradjon valamilyen emlék, tehát azt, amit lerajzolnak, lefestnek, vagy valami, hogy aztán ráragasztunk arra is egy magnétot, vagy egy ilyen madzagot, és vigyék haza, hogy legyen emlék. Nagyon örülök annak, ugye, hogy vannak Padináról is, szlovák gyerekek, és hogy Romániából, akkor bár remélem mindenki jól érzi itt magát. Gál Beatrix a székelyföldi Gyergyó alfaluból jött. A zene érdekli elsősorban, tanul gitározni és zongorázni, de a néptánc csoporttal is szívesen gyakorol. Ő is részt vett a kézműves foglalkozáson. Mit készítettél te? Hát ilyen képkeretet, ami úgy készült, hogy van egy ilyen, ilyen színes pálcikák. Azokat így össze kellett ragasztani ilyen négyzet formában, és meg kellett várni, hogy megszáradjon. Utána egy rapra rá kellett így rakni a keretet, meg kellett mérni, és utána megragasztóztad, és ráragasztottad a lapra, és ki kellett vágjad. És voltak ilyen sablonok, és rá kellett így rakjad a képkeretre, itt, amit ráragasztottunk, és ilyen vagy zsírkrétával, vagy kariókával így a körvonalat meg kellett csinálni, és utána kiszínezzed. Vargyas Hajnalka, a Gyergyó alfalui Domokos Pál Péter Hagyományőrző Egyesület képviselője, a vendégcsoport vezetője, fontosnak tartja a kapcsolatok ápolását. Voltunk már 2016-ban Hertelendi falván, vissza is fogadtuk az itteni egyesületet, és szerettük volna ezt a kapcsolatot újraéleszteni, hogy új barátságok szövődjenek, valamint látjuk, hogy az itteniek számára is nagyon fontos a székelymúlt, a székelygyökerek, és ennek az együtt átélése számunkra is óriási jelentőséggel bír, hogy tanuljunk egymástól. És mit lehet egymástól tanulni ilyen távolságban? Ilyen távolságban? Hát nagyon sok mindent. Életörömet, hitet, azt, hogy ez a kis maroknyi közösség hogyan tudja továbbvinni azokat a hagyományokat, amiket évszázadokkal ezelőtt elhoztak tőlünk, ezen mostoha körülmények között is, ahogyan élnek. Este a Tamási Áron Székely Magyar Művelődési Egyesület nyári színpadán 3 nemzet, a magyar, a szlovák és a szerb kulturális műsorát láthatta a közönség, a székelyföldi gyermekek moldvai táncokkal és népdalcsokorral, valamint sóvidéki koreográfiával mutatkoztak be. A Szlovák Gyetván Művelődési Egyesület vendégei a Nagy Lajos falvi, vagyis a padinai gyermekek voltak.
Az aratónapokra a külföldön élő egykori helyiek közül is többen hazalátogattak. Markus Milojevic ugyan már Ausztriában született és ott is él, de a nagyszülei hertelendi falviak, gyakran jár haza szüleivel. Posetimo rodbinu, je nam rodbina velika, malo pomognemo bašti i tako dalje, znači uživancija. I roditelji su odavde? Da, da, i roditelji su odavde isto i dolazimo malo, posetimo, pogledamo kulturu. Mi, nažalost, vučemo više na srpsku stranu, tako da malo razumemo slovački, malo mađarski, ali šteta što ne znamo. A helyi Burján István minden évben követi az aratónapok eseményeit. A benyomás, hogy jól meg van szervezve minden évben, a fiatalabb korosztályok jobban megjelentek, mint a tavaly. Én nem tudom, hogy honnan ez a sok fiatal, ez a sok gyerek, öröm látni őket. Nem gondolnám, hogy annyian vannak, hál' Istennek vagyunk, tehát még. A pancsovai kőolajfinomító Stanko Paunovic nevet viselő szerb művelődési egyesület már évek óta, mint vendégegyüttes szerepel a művelődési műsorban. Gyertepi táncokkal mutatkoztak be. Postala, kao što ste rekli, dugogodišnja saradnja s našim dragim prijateljima iz mađarskog društva Tamaš i Aron i mi se rado odazovemo i volimo da podržimo i ostalo društvo koje radi u našem gradu. Kako izaberete kakve igre ćete predstavljati? Uglavnom se bira nešto što je aktualno u toku godine. Tačkom koje su se naša deca predstavila, osvojila su prvo mesto na pokrajinskom festivalu i na republičkom festivalu, a na pokrajinskom festivalu su proglašeni za najbolju igračku grupu. Gyergyó Alfalunak mintegy 5600 lakosa van, több egyesület párhuzamosan működik egymás mellett a településen. Próbálnak olyan tevékenységeket szervezni, ami a másik helyen hiányzik. Vannak, akik több egyesület munkájában is részt vesznek. Gál Adél, óvónő, felkérésre kísérőként érkezett a csoporttal, de egyébként az Alfalusi Kaláka Egyesület elnöke. Mi úgymond a szellemi örökségeket, az épített örökségeket próbáljuk úgymond feltárni és leltározni, valamint a kézműves foglalkozásokat próbáljuk életbe tartani, mint horgolás, tojásírás és egyéb tevékenységeket, valamint táncházakat szervezünk a gyerekeknek és felnőtteknek egyaránt. Mit tapasztalt az itt lét során? Hát én mindig és már nagyon rég nagy csodálattal figyelem az itt történő hagyomány megélést, és százezerszer gratulálni tudok ahhoz, hogy az itt élő székely emberek az évszázados hosszú utak során milyen hitelességgel őrizték meg a magyarságukat, a székelységüket, amit mi székelyek nagyon is értünk, szófordulatokat, tréfákat, és rácsodálkozok, hogy ez ennyi évszázad és ennyi kilométer Bukovinától ide le, és Székelyföldről Bukovinába hány évszázadon keresztül megmaradtak, és mikor
ilyen érdekes dolgokat hallok, hogy ugyanazok a tréfák itt is el vannak sütve, akkor beleborzongok, hogy ez így meg van őrizve. Az arató napokon kirakodó vásár is volt, a székelykevei Varrócska kézi munkacsoport bemutatta a munkáit, és kalácsokat is kiállított. Mi mindent készítene? Hát van ez a székelvarottas, van egy harmasszon, aki azt csinálja, akkor van festünk, akkor amilyen kézi munkák, mindenféle, ami megjelenik a Facebookon, azt még próbáljuk utána csinálni, és szeressük. Vagyunk többen, 14-en vagyunk, aki aktív, de amígy vagyunk 22-en, úgyhogy. Hova járnak még ilyen kiállításokra, kirakodóvásra? Ide a környékbe, igen, és van egy nagy kiállítás, most voltunk ebben az évben Kikindán. Ez a Vajdasági Szövetség kiállítása. Ott volt 45 csoport. Úgyhogy nagyon szép volt. Már minden évben megyünk, úgyhogy serleget is kaptunk. Oda járunk, elejtő most már 25 éve. A Torontálvásárhelyi Úgygyógyszertár szaktársulat kézműves kozmetikumokat kínált. A mi társulatunk az egy ilyen szaktársulat, és az elsősorban foglalkozik a gyógyszerészeti technológiának az ápolásával. Úgy, hogy valamikor hogy készítették a gyógyszereket, hogy készítették a kozmetikumokat, és akkor tartunk ilyen műhelyeket, ahol azok, akik nem vannak a szakban, bírják megtanulni, hogy kell készíteni a természeti kozmetikumot, hogy lehet házilag szappant készíteni. És az egyetemi tanhallgatók, azok jönnek hozzánk, és akkor bírják látni, hogy kell, milyen módon készítették valamikor a gyógyszereket. Úgyhogy avval foglalkozunk, ilyen kutatási munkával is foglalkozunk, és foglalkozunk avval is, hogy ilyen manifestációkra jövünk, és akkor a termékeinknek egy részét, amit lehet árusítani, ami nem gyógyszer, hanem kozmetikum, azt bírjuk a kedves közönségnek bemutatni. Az arató napok leglátványosabb része mindig a felvonulás Hertelendi falva utcáin. Ilyenkor a lovasok, a népviseletbe öltözött helyiek és vendégek, valamint az aratáshoz köthető gépek sora mutatkozik be. A Hertelendi falvi arató napok megszervezése a sok évnyi tapasztalat után már rutinosnak tűnik. De így is sok a feladat. Az anyagi feltételek biztosítása is kihívás, hiszen a pályázatok nem jelentenek biztos alapot, így más támogatókról is gondoskodni kell. Két gyűlést tartottunk a szlovákokkal együtt, úgyhogy mondtuk, hogy a fő hangsúly, ami volt, hogy megbeszéltük, hogy honnan indul, mi, szóval ez a jó formán már nem is kell beszéljük, mert mindenki tudja, hogy mit kell csináljon, és hogyha véletlen valami közben jött, azt ott mindent így útközben meg tudtunk oldani, úgyhogy a szlovákoknál is már régóta, szóval azok az emberek csinálják, és itt nálunk is, úgyhogy semmilyen olyan nagy gond nem volt, amit a feladat az, hogy megbiztosítani a pénzt,
Hát sajnos az idén azt kell mondanom, hogy nem sokan, szóval voltak szponzorjaink, vagy vannak szponzorjaink, magánemberek, a tartománytól kaptunk valamennyiske pénzt, az idén a várostól sajnos nem kaptunk semmit se. A fölvonulást hogyan sikerült megszervezni? Úgy gondolom, hogy még sokkal többen vagyunk, mint a tavaly. Azt kell mondjam, hogy több ló van, ami valamikor ugye az volt a jellemző, a lovak, a traktorokat, azt meg lehet oldani, mert abból van a legtöbb lovakból, nem sok, de hát jöttek most a Felsővárosból, akkor én úgy gondolom, hogy vannak Dolováról, honnan vannak még egy csoport, úgyhogy szóval egy pár lóval, pontosan nem tudom, de meg tudtuk szervezni a felvonulást, aznak ugye az is vonzza az embereket, hogy ugye részt vesznek a felvonuláson, akkor este álljátnak a málba, egy ingyen jegyet kapnak. A rendezvényt az Aratóbáz zárta, a gyergyóalfalui gyermekek mellett a magyarországi Kosnás család is bemutatkozott. Mulatás mellett az adományokból gazdagon összegyűlt tombola nyeremények is várták a szerencsés bálozókat.